A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. Mai témánk a hatósági áras termékek körébe újra bekerült tojás és burgonya, és ezen kívül is nagyon sok mindenről beszélgetünk. Állandó szakértőnk és vendégünk Zászlós Tibor, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara állattenyésztésért és növénytermesztésért felelős alelnöke. Örülök, hogy itt van velünk. Szép estét kívánok minden kedves nézőnek. Nos, hát ez előrevetítette már hónapokkal ezelőtt, hogy a kormány azon dolgozik, hogy két alapvető élelmiszer ársapkás lesz. Ezt a Kossuth rádiós műsorában már Orbán Viktor miniszterelnök elmondta, aztán így is történt. És különleges, hogy jó néhány gazdával beszéltem azóta, és nem nagyon értik, legalábbis a tojás esetében. Beszéljünk egy kicsit a tojáspiacról, hiszen nagyon is jól tudjuk, hogy az elmúlt időszakban volt energiaválság, volt madárinfluenza, egy csomó minden, amely a gazdákat sújtotta, és most úgy tűnik, legalábbis egy részük úgy vélekedik, hogy ez rájuk nézve rendkívüli ez a bejelentés. Nem teljesen tudok egyetérteni azzal, hogy rendkívüli hatással lesz rájuk ez a bejelentés, hanem egy kicsit nézzük át az előző évet is, hiszen nekem volt szerencsém kamara részéről a tojásvilágnapi eseményeken nem csak idén, hanem előző években is ott lenni, és menet közben is számtalan tojásos és tojástermelő gazdával beszélgetni e tekintetben. Én tudom, hogy a tavalyi évben a áruházláncok 41-43 forint körül vették át a tojást, és az gyakorlatilag 1-2 forinttal az önköltségi ár alatt volt. Az a fajta áremelési kérés, ami a tojásosok felől elhangzott, arra azt mondták, hogy hát ez legalább fél év átfutás szükséges, hiszen hát versenyeztetnek, tendereket írnak ki. Most hagyd ne mondjam, hogy milyen hát sajátos, verbális válaszokat kaptak a tojásosok, hogy milyen nehéz akár pár forintot is emelni. Az első nagy kérdésem az lenne, csak soha nem kapok én sem választ rá, hogy létezik, amikor megindul a piac bizonyos értelemben, akkor ezek a tenderek elfelejtődnek, amikor emelni kell, és hogy emelünk? Én felkészültem, most is megkérdeztem, hogy aki adatok alapján bárki megnézheti az interneten, nyilvánvaló más a ketreces tojás tartás, a MS, XL-es, L-es, de most hagyd ne soroljak mindegyiket. Vegyük a sima MS ketreces tojást, 65 forint körül van a dobozolt átvételi ára. Érdekes. Na most, ha 65 forint, hogy lesz belőle 120? Igen. Meg 110, meg hagyd ne mondjam most a multinacionális kiskereskedelmi áruházláncok polcain levő tojásokat. Milyen gyorsan el lehetett rugaszkodni mindenféle szabálytól? És ez a döbbenet. És most menjünk át nyugodtan a tejre. Nézzük meg, hogy mitől megy fel az ISL tej ára a boltokba ilyen dinamikával, amikor a gyárnál lévő ugyancsak haszonnal bíró bolt, hát lényegesen olcsóbban adja. Igen, 600 forint most, 500 és 600 forint körül van a 2,8-as tej, így az alföldi tej által most, gyártott tej. Ha azt mondjuk, hogy 65 forint körül van az átvételi ára a tojásnak, akkor 80 forinton még mindig van nyereség. És gyakorlatilag a kormányzat ezt tette. Igen, nehéz időszak jön az értelemben, hogy árnak le szerződések. Nyilván ezek a kereskedő
házak gyakorlatilag, és multinacionális kiskereskedelmi áruházláncok, majd próbálják az új szerződébe érvényesíteni. Na de ez tilos. Ez tilos. Be kell jelenteni, jelezni kell. Tehát véget kell valamikor vetni annak a árfolyam, tehát kereskedelmi ár és politikának, ahol láthatjuk, hogy 1000 forinté van alma. Mindig szoktam mondani, kérdezzünk már meg almatermelőt, hogy étkezési almát mennyiért veszik át tőle. És ma már vannak feldolgozó csomagoló üzemeink, ahol tényleg készen, tálcával, fóliázva mindenbe adjuk át. Kérdezzük meg, mennyit kapsz érte? Köszönő viszonyban nincs a polci árral. Igen, ez vonatkozik valamennyi gyümölcsre. Ezt tapasztaltuk egyébként Budakajtoron a gyümölcsösöknél, hogy jóval, de jóval olcsóbb, de nyilvánvaló, hogy egy vásárló nem fog tudni kimenni, nem tud minden vásárló kimenni a piacra, sőt, ez nem is lehet megoldás. Ez így igaz, de én mindig mondtam itt is, jelenleg is mondom, csak nem jut el, hát főleg az áruházláncokig miért jutna el, hogy kötelezően ki legyen írva, hogy mennyiért szerzi be. Mennyiért szerzi be az egységnyi áron azt a terméket? Amit mondtam, hadd sírjunk együtt. Lássuk azt, hogy milyen szerencsétlen módon alig van rajta haszna. És hát ezt nem hajlandók tudomásul venni, sok minden oknál fogva. Tehát van ma Magyarországon egy rész, egy kereskedelmi rész, amelyik teljesen önállóan tud működni oly módon, hogy titokövezi a tevékenységét. Egy gazda, ahogy szoktam mondani, a gyomrába belelátni, mert mindent oda kell tenni, az önköltségszámítástól kezdve minden ott van a jelentésébe. És van egy kereskedelem, amelyik hát végül is a maga kereskedelmi árésével úgy játszik, idézőjel nyit és bezár, ahogy akar, mert az egyedi, mert azt ő határozza meg. Na de ilyen óriási különbségekkel? Ezeket azért egyszer asztalra kell tenni, mert nyilván, hogy a kormányzatnak az a törekvése jelenleg, hogy ne szabaduljanak el az árak. Igen. És hát főleg ne úgy szabaduljanak el az árak, hogy az a termelő, akit most valóban sújt minden a tekintetben, hogy aszály volt, magasak a terményárak, energiaárak az egekben vannak, és most hagyd ne soroljak minden begyűrűző ilyen költségnövekedést. Azt támogatni kell az állam részéről. És gondoljunk bele, amikor dupla áron kapja a fogyasztó a megvett árut gyakorlatilag, vagy közel dupla áron, akkor támogatjuk a termelőt, és bezsebeli a hasznot valahol valamelyik ágazat. És akkor még nem beszéltünk a ketrecet tartás kötelezettségéről, ami megint csak a gazdát sújtja ebben az értelemben. Hát ez nagyon sújtja a gazdát, mert ugye hatástanulmány nélkül befogadta az Európai Unió, és különösen a multinacionális áruházláncok tervezik, hogy hát az elkövetkező években szép lassan kiszorítják a ketreces tartásból a tojást. Azt én itt elmondtam, hogy Japánban nemrég vezették be pont a higiéniai okok miatt. De most már vannak tartamkísérletek, és abszolút kiderül, hogy az, hogy drágább a tojás, az egy dolog. Több az elhullás. Több az elhullás, mert nyilvánvaló a kannabinoidizmus és egymás a szociális sorrend kialakítása, a verekedések a gyugok között egyértelműen növelik az elhullást. A bakteriális fertőzés is a méhalomba. Tehát számtalan olyan oka van neki, ami növeli a tojás árát. És akkor erre az a válasz, hogy de legalább a nagyobb elhullás során az a jószág, amelyik elpusztul, az boldogan halt meg. Hogy lehet boldogan meghalni? Na most ezek nonsense dolgok szó szerint. És kit sújt? A termelőt, utána fogyasztót, mert
Egyéb körülmények között nagy valószínűség szerint a kereskedelem ugyanúgy rá fogja tenni a maga hasznát, mert ő visszafelé számol, és nem érdekli, hogy a termelő hogyan fogja ezt megvalósítani. És ha most nagyon megnézzük a ketrezes tartást, meg a nem természetszerű tartásokra, ki kényszerítette rá a termelőt? Ő önmaga akart ketrezbe tartani? Nem. A termelő mindig alkalmazkodott ahhoz a piaci viszonyokhoz, amit megköveteltek tőle. És a megkövetelés az volt, hogy olcsóbban termelj. És ezért nyilvánvaló megtalálta azokat a módszereket, amik egyébként nem idegenek az állattartástól, a koca vonatkozásában is a ketrezes tartást, elletést kivesztük, olyan malac elhullások lesznek, hiszen általában a legfürgébb, legjobban mozgó malacra szokott a koca ráfeküdni, és pusztul el a malac pillanatokon belül, ami ugye a ketrezes kocatartásnál ugye teljesen minimalizált, de most nem akarok mindenre kitérni, egy biztos, hogy hatástanulmány nélkül adhok bevezetett, vagy felkapott sötétzöld ideológiáknak a következményeit, a termelő legvégső soron pedig a fogyasztó szenvedi el, és ebbe próbál valamilyen módon segítséget adni a kormányzat a lehetőségek függvényébe, ami hát nagyon nem egyszerű, mert mindenféle más szabályoknak is meg kell felelni. Igen, hát a Green Deal-t soha nem lehet tökéletes, mondom én. Viszont burgonya, térjünk át a burgonyára, hiszen alapvető élelmiszerünk mindenképpen. Az, hogy most hatósági áras lett, az azt hiszem jó hír. Ugyanakkor már most felröppentek olyan hírek, hogy importálni kell. Tekintettel arra, hogy a burgonya termés mennyisége olyan 22 tonna körül mozgott, tehát nagyon-nagyon alacsony, még az öntözött területeken is, hiszen ez a hihetetlen nagy aszály, ez oda vezetett, hogy nem növekedett rendesen a gumó azokon a területeken, ahol öntöztek, hiszen a forróság és egyéb nem optimális időjárási körülmények, légköri aszály egyáltalán nem kedvezett a burgonya mennyiségi termelésének. De ez a dolgoknak csupán az egyik része. A másik, hogy sikeresen megoldódott, idézőjel megnyitás bezár az elmúlt évtized során az, hogy a burgonya területünk 8000 hektár körülre csökkent le a termőterület. Hát a gyümölcsterületek is sokkal nagyobbak némelyik, tehát a 8000 hektár burgonya termesztésbe lecsökkenni, ez azt jelenti, hogy vagy azt mondjuk ki, hogy az éghajlat változás kapcsán oly kockázatot jelent burgonyát termelni, hogy át kell gondolni, ugye, hogy szabad-e egyáltalán megváltozott éghajlati viszonyok között, vagy pedig hát azt a fajta a hazai burgonyatermesztés védelmet meg kell teremteni, ami az önellátás részbeni lehetőségét biztosítani tudja, hiszen a Covid nagyon jól rámutatott arra, hogy az élelmiszer termelés, feldolgozás függetlensége rendkívül fontos egy ország számára. Lát-e esélyt, hogy ez a közeljövőben megvalósulhasson? Vagy ehhez is idő kell, és határozott cselekvés egyik oldalról a szaktárcától, másik oldalról pedig nyilván, hogy hozzá kell ehhez a gazdáknak is járulnia. Amennyiben a gazda lát fantáziát abba, hogy burgonyát termeljen, és ez pedig azt jelenti, hogy lehetősége van valamilyen kockázat ellenére is a jövedelem biztosítására és a jövedelmének a megszerzésére, akkor fog burgonyát termelni. De hát én nagyon szépen hallottam műtrágya gyárakat, termelőket, akik kiálltak a gazdák elé, és azt mondták, magas a gázár. Én nem fogok termelni semmiféle műtrágyát, mert nem tudom átvinni az értékesítés árba. Mikor tud megcsinálni egy agrár gazda ugyanígy módon bármit? Én nem fogok tojást termelni.
mert nem tudom átvinni az árba. Hát ott van neki beállítva a ketrec, amelyik 8-10 év alatt, melyik milyen módon térül meg, közben meg mondjuk neki, hogy nagy valószínűség szerint hiába EU szabályoknak megfelelő a ketrec, majd le kell cserélni, de egyéb körülmények között ugye még meg se térült neki, a hitelét vissza kell fizetni, esélye nincs arra, hogy letakarítsa onnan gyakorlatilag az állományát, és amikor arról beszélünk, hogy mit tud tenni egy gazda, akkor mindig el szoktam mondani, hogy egy járműbe dolgozó ember, tehát egy gépkocsi vezetőtől kezdve lehet ez kötött pályás, nem kötött pályás, kiszáll és azt mondja, élek a sztrájkjogommal, és ezt követően nem érdekel, hogy hogyan jut be a másik ember a munkahelyére. És akkor lehet elgondolkodni a szükséges, meg elégséges szolgáltatások tekintetébe. Ugyanezt még a pedagógus is elmondhatja, hogy csak vigyázok a gyerekre, és nem oktatom, nem tanítom. Hova tovább? Még az egészségügyben is volt már olyan, hogy azt mondták, hogy csak a életmentő műtéteket végezik el, mert hát nyilvánvaló ott is élnek bizonyos tiltakozási dolgokkal. Most milyen anakrasztikusan hall a hangzik, amikor azt mondanám egy jó szágnak, hogy most egy hétig csak a életmentő takarmányodat kapod meg. Tehát egy gazdának nincs lehetősége arra, hogy érvényesítse nyilvánvaló a jogait csak bizonyos áttételekkel, ezért van nyilván a kamra is, meg más érdekvédelmi szervezet is, hogy segítse ebbe a munkába, ezért kell a média is, mert egyéb körülmények között a gazda majdhogy nem csak végleg tudja abba hagyni a tevékenységét, amikor a ciklusok befejeződnek, és azt mondja, hogy nem csinálom tovább, és sokszor sajnos ez szó szerint végleges dolgot jelent. No, megérkeztünk a klímaváltozáshoz. Azt hiszem, hogy itt erről még fogunk tudni beszélni, és kell is beszélni majd a tojás és a burgonya, illetve a gazdákat érintő változásokról. Viszont a történelmen méretű asszály is rávilágított arra, hogy a hazai agrárium szereplőinek is szembesülniek kell a klímaváltozással, és ez nem egyszerű történet. Hogyan hat ez az agrárgazdaságra? A klímaváltozás tényén azt hiszem abszolút nem lehet vitatkozni, az okairól már annál inkább, és nyilván ott megoszlanak a vélemények, és elég sokszor érzelmileg túlfűtött vélemények is elhangzanak. Egy-egy ágazatot, részt kikiáltunk főbűnösnek, ami alapvetően nem mindig fedi a valóságot, és akkor finoman fogalmaztunk szalonképesen minden tekintetbe. Viszont amit a gazda tud tenni, és amit a kormányzat is tud tenni, és próbál is, és megvan hozzá az akarat. Egyrészt biztosítása a vízpótlásnak. Hiszen ha most megnézzük az őszi vetéseket a nyári asszály után, akkor bizony már vannak benne hiátuszok, hiszen az elmúlt hónapban alig esett eső, most valami azért jött a hónap vége felé, tehát a dolog lényege az, hogy bizony megint asszályos időszak volt. Ez azt jelenti, hogy nagyjából egy 50 centig úgy, ahogy van csapadék, az Alföldön megint lényegesen kevesebbet esett, itt az utolsó nagyobb esős napok mintegy 20 milli körül adtak Mezőfalva környékén, megkérdeztem Szentes és Békés környékét, ott 3,4 meg ilyenek hangzottak el. Tehát megint azt jelenti, hogyha asszályos hónapok következnek, hó nélkül, mert hát hó már nagyon régen volt igazából a teleinken, akkor ez azt jelenti, hogy nincs víz. Ha ezzel jön egy tavaszi arid viszony, akkor az ősziek, kalászosok nem fognak tudni annyit sem teremni, mint
az idén, ahol még valamennyi csapadék volt. Tehát, ha a tavaly őszt nézzük az idei őszhöz, és az altalaj 50 centi alatti részeket, akkor 2 méterig minimum borzik a föld mélyebbre nem ástunk, tehát ezért tudom azt mondani, de valószínű alatta is, majd hogy nem a talajvízig. Tehát ez pontosan mutatja, hogy a talaj vízkészlete rosszabbul indul a télnek, mint tavaly, pedig a tavaly is már aszályos volt az ősz is ilyen tekintetben. Tehát nagy-nagy kockázata van annak, hogy fel kell készülnünk ezekre a teljesen szélsőséges csapadék és vízviszonyokra, aminek a megváltoztatására az öntözés az egyedüli lehetőség, és hát tudjuk jól, hogy az öntözést ezt stratégiailag és rendszerbe kell nézni. Most lehet kisebb megoldásokat találni, hiszen 11 ezer hektárral bővült az öntözött területek száma pillanatok alatt, hogy a aszály program vonatkozásában mindenféle különösebb engedélyeztetés és vízkészletjárulék fizetés nélkül lehetett nyáron öntözni, azonnal ugye a hajlandóság megmutatkozott, tehát szumma szumárum mindegy 1500 milliárd forintnyi összeg lesz, és szükségeltetik majd, hogy generálisabb változást lehessen az öntözés tekintetében tenni. Ez elkerülhetetlen lesz, de ez csak az egyik része ugye a megoldásnak, mert a másik része ugye bizonyos értelemben a fajtaváltás, a fajta struktúrák átalakítása, nagy valószínűség szerint a kukorica a részbeni cirokkal és más növényekkel való helyettisítése, leváltása, hiszen alkalmazkodni kell, és a fajon belül a fajtáknak a szárazságtűrő képességének a növelése. Erre vannak törekvések, vannak nemesítések, tehát ez a másik is. A harmadik, pedig amit mit gazdák tudunk tenni, kíméletlenül megtanulni a vízmegőrző technológiákat. Tehát amíg én a határba szántást látok lezáratlanul, hát azt a gazdát a gazdatársaknak igenis nagyon meg kellene morogni, mert az a szelek szárnyán elküld 15-20 milli csapadékot, amire nagyon nagy szüksége lesz, vagy lenne a növényeinek. Igen. Gabonapiac. Még annyi időnk van, hogy röviden erre választ kapjunk erre a kérdésre, mert hogy a piaci szereplőknek nyilván fel kell készülni a gabonapiacon is a változásokra. Egyik oldalról ugye kevesebb terem, de több, de az soha nem hozza vissza a piacra önmagában azt a mennyiséget és minőséget, amire szükség van. Ez igaz, tehát abban ne reménykedjünk. Ez most pozitív is tud lenni a növénytermesztő számára, de kevésbé kedvező úgy mondjuk az állattenyésztés számára, hogy az a boldog békeidő, hogy a kukorica, búza 40-50-60 ezer forint körül mozgott, ezek az idők véglegesen elmúltak. Az, hogy egy kicsit vissza fog rendeződni a körülmények, közgazdasági körülmények, piaci körülmények, háborús infláció után, ez teljesen egyértelmű. Ha viszont megnézzük a világ globális gabonapiacát, akkor lényegesen nem csökkent. Nem emelkedett. Nem emelkedett olyan dinamikusan, mint az előző években. De globálisan áruhiányról még nem beszélhetünk. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy regionálisan itt Ukrajna, Oroszország, Európa ne lenne érintett a gabona kiszállítás bizonyos korlátozása okán abba, hogy Afrika bizonyos részeibe óriási szükség van erre a gabonára. Tehát ugye ez két külön dolog, hogy a világban van, de nem azon a helyen, és nem akkor, amikor éppen szükség van rá. Viszont nagyon-nagyon dinamikusan megindultak volna az árak fölfelé, ahogy Oroszország bejelentette, hogy nem tudja tovább
tartani magát ahhoz a kereskedelmi megállapodáshoz, ami a ukrán búzaszállítások és a hajók kiengedését jelenti bizonyos okok miatt, de hát ez nagyon-nagyon rövid idő alatt, egy héten belül szinte megoldódott, hogy továbbra is tartja magát a megállapodáshoz bizonyos politikai és katonai feltételek mellett, amit most nem részleteznék. Tehát megnyugodott, úgymond a piac, ettől még nem simult ki, hanem átmenetileg azok a szállítások, amik a háború ellenére megvalósultak, azok folytatódnak. Remélhetőleg lesz esőnk és lesz elég termésünk. Nem arra, hogy az országot ellássuk, mert azt merem remélni, hogy jövőre is, és azt követően is gyakorlatilag meg tudják a gazdák valósítani, hanem arra, hogy tömegével vagy tömegesebben tudjunk exportálni gabonaféléket a külföldre, még ha nem is ezen a rendkívül jó és magas áron, hanem egy kicsit visszarendeződött, de még mindig elfogadható árszinten. Ehhez viszont kell az is, hogy mindazok a input termékek, ami az energia, ami a műtrágya, ami a növényvédőszer, és hagyd ne soroljam az összeset, ezek valóban ugyanúgy rendeződjenek visszafelé. És egy nagyon fontos dolgot kell még mondanom, hogy nem tartható, és semmiképpen nem tolerálható az a fajta magatartás az Európai Unióba, hogy nagyon szigorú állattartási szabályokat követelnek meg, nagyon erőteljesen vonnak ki különféle növényvédő szereket, hatóanyagokat, most hagyd ne soroljak mindent, amit a gazda pontosan tud, hogy milyen hatások érik, a zöldítés és a Green Deal-nek a fokozása a tekintetébe, tehát költségnövelő tényezők vannak, majd pedig egy ilyen helyzetben harmadik országból simán jöhetnek be a nem ilyen módon termelt és tartott növénytermesztési termékek, vagy, és a másik pedig az állattenyésztés különféle és állattartás termékei. Tehát nem tartható az, hogy a nátszukorba 16 féle hatóanyag van, amit Európába betiltottak, és hozzuk befelé, és természetesen nem tartható az, hogy a nem európai állat védelmi jogszabályok vonatkozásába tartott tojást, mézet, hagyd ne soroljak mindent, szinte nyakló nélkül hozunk be az Unióba, mert ez körülbelül azt jelenti, amit annak idején a Sándor György humoralista, ahogy nevezte magát, mondott, hogy egyenlő pályán, egyenlő eséllyel én biciklivel megyek. Igen, megértettem, megértettük, és azért bizakodóak vagyunk. És innét folytatjuk majd, ígérem önnek. Most köszönöm szépen, hogy megtisztelt. Én köszönöm a kedves nézőink, természetesen itt még számtalan kérdés merülhet fel, de ígérem önöknek, hogy a következő időszakban erről is szó esik, hiszen nagyon fontos számunkra a mindennapi kenyér és mindaz, amit az agrárgazdaság képvisel itt hazánkban. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Műsorszám termék megjelenítést tartalmazott.